Sziasztok! Itt az első videós bejelentkezésünk Tájföldről. Hát nagyon kalandos heteken vagyunk túl. Erről írtunk bővebben a Facebook oldalon, most pedig megyünk az edzőterembe, ugyanis 2 nappal ezelőtt megvásároltuk a havi bérletet. Nagyon csecsek is edzőterem, van hozzá medence, meg minden, úgyhogy kicsit izmosodunk, aztán lazulunk a vízben. Ez a terv. Igen, és azért videózunk egyébként, mert már nagyon rég mondtuk, hogy videózunk, és nagyon régen várjuk a tökéletes pillanatot, hogy majd ma fogunk elkezdeni videózni, ami eddig nem történt meg. És most itt az előbb 5 perccel azt beszéltük, hogy kéne videózni. Hogy most szóval van ez. Most van az a pillanat. Szóval most megyünk a buszhoz. Ennyi. Így van. Hamarosan ismét jelentkezünk. Sikerült elérnünk a buszt, ami nagyon király, mert hogy menetrend nincs, csak úgy jön, és mi mindig nagyon sokat szoktunk rá várni. Szóval nagyon boldogok vagyunk, ez itt a busz, ahogy már így mutattuk az előbb. Menő mi? Ezt hívják így busznak. Mókás. Igen. Szóval Hello. megérkeztünk? Megérkeztünk ide be a part mellé, és innen fogunk besétálni az edzőterembe. Éppen ezt tesszük. Megérkeztünk a konditermünkhöz, ami egy ilyen nagyon menő resortnak a része. És ezt nézi. Egy nagy-nagy medence. De hamarosan mi is be fogunk huppanni. Fú, de nagyon befogunk. Előtte persze edzünk. Nagyon edzünk. Az a lényeg, azért jöttünk elsősorban, hogy szétesszük magunkat. De utána tökre belehuppanunk a És medencébe. úszunk rengeteget fogunk úszni. Nem úgy, mint legutóbb. Itt átmehetünk szerintem. Igen, hűvös van ma. Nem. Szerintem ilyen 33, 4 fok körül lehet megint. Szép februári nap. Ne úszítsd az embereket, Gabi. De semmi. Fel fogod őket bosszantani. Menjünk ki, nem? Menjünk hátul. Még mindig jövök. Edzünk. Juhú! Végeztünk az edzéssel, és megkaptuk a belépőkártyánkat, amit szeretnénk megmutatni nektek, mert nagyon csinos. Is mutatnánk? Szóval Kabok, Gabok, az lett ráírva, és Orbán plusz Zsófia, ... A Gyuricával már meg se próbálkoztak, ketten szereplünk a képen. Nagyon csinos, nem? Na most megyünk és vadászunk valamilyen kaját. Tájföld sok mindenben nagyon jó, de járdaépítésben nem járnak az élen. Mert hogy járda nem létezik. Szóval mi most csak így gyaloglunk itt az úton, és így próbálunk nem meghalni. Ja, drukkoljatok! Időközben megérkeztünk. Elkövetkezett az első alkalom, amikor hamburgert fogunk tenni. Ez elég ciki, meg minden. Még csak 2 hete vagyunk Tájföldön. De ez egy táj hamburger. Igen. Nem a McDonald's-ban. Nem. Úgy kellett leadni a rendelést, hogy kiválogattuk a menüből, kaptunk egy csíkos papírt, és arra mi egy tollal ráírtuk, hogy mit szeretnénk rendelni, majd ezt átadtuk nekik. Szóval most nagyon Nem reméljük. igazán beszélnek angolul.
Nem, de ez sehol egyébként, tehát hogy így, ja, ide nem nagyon kell angol, ide ilyen, nem tudom, pantomimes képességek kellenek inkább, vagy ilyesmi. Amúgy meg, hogy miért gyalogoltunk az úton, az azért van, mert hogy nincs járda, igen, meg hogy nincs robogónk még. Mert hogy még nem vagyunk benne biztosak, hogy akarunk robogozni, de közben rájöttünk, hogy igazából így sétálgatni az út szélén, az talán veszélyesebb, mint rájönni egy robogóra. Szóval... Minden a felé mutat, hogy robogózni kell, de... Igen, majd még egy pár nap, és akkor kiderül. Igen. Na, most megvárjuk a kajánkat, aztán megyünk haza, mert amúgy ma tökre munkanap van nekünk. Szóval így dolgoznunk kéne amúgy. Már dolgoztunk. Vasárnap van. Vasárnap van, de igen. Behozzuk az elmaradást. De meg már dolgoztunk reggel, szóval végül is ez nem volt. Ja, na jó van, eszünk. Na, nem videózni. Nem annyira szépek, de reméljük cserébe nagyon finomak. Az meg ott ketchup, egy kis majonéz pöttyel a közepén. Teljesen random. Mondd, hogy nagyon finom. Finom. Király. Vigyázok. Vigyázzál magadra. Ott vannak a állatkák. Ja, mi meg megyünk, mielőtt elcsapnak. Már majdnem otthon vagyunk. Most megérkeztünk a Super Cheapbe. De mi ez a hely? A Super Cheap bevásárló központ. Igen, itt van. Ez minden Super Cheap. Erről lehet felismerni. Most megyünk és szerzünk vizet, meg ilyesmiket. Pici termékek vannak. Nagyon mókás, hogy mindenből ilyen kis kiszerelést árulnak. És innen nem látszik, de itt látjátok? Ez. Aztán itt jössz tovább, és akkor akartunk venni naptejet, és akkor így ez a naptej, ez. Hát ez a Gabinak szerintem így az arcára elég. De van mini fogkrém, igen, minden ilyen pici, a kicsike kis tájocskákra való. Ilyenek, de még az ilyen dezodorok is. Nézzétek, ekkora az egész. Nagyon vicces. Na jó van, megyünk fizetni, mert most már nagyon fáradtak vagyunk. Jó, látszódik? Időközben hazajöttünk a kis zöld lakásunkba. Ezt már mutattuk így képeken, hogy ilyen kis zöld, mint egy ilyen greenbox. Közben már nagyon belemerültünk a munkába, azért nem vettük fel a hatos sétát, meg ahogy a kutyák megint megtámadtak minket. Mi a véleményed a kutyákról, Gabi? Hát kicsit ijesztőek vannak, vagy 10 és nagyon lejolgatnak. Igen, nem szeretnek még. Nagyon jó a hajad. Mindig. Jó, szóval mi itt most így nagyban dolgozunk, aztán ennyi. Reméljük, hogy tetszett, és tök örültök, hogy videóztunk, mi tök örülünk, meg minden. Puszika, sziasztok! Hello.